Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Üdvözöllek a Nettanár csatornán. Ma a világ egyik legnagyobb tudományos rejtélyéről fogunk beszélgetni. Két zseniális elmélet harcáról, amelyek együtt egyszerűen nem akarnak működni. Igen, a kvantummechanika és az általános relativitás elmélet összeütközéséről lesz szó. Tarts velem, és utána írd meg a véleményedet a komment szekcióban, mert ez tényleg az a téma, amiről mindenkinek lehet véleménye. Az ilyet küzd egymással a kvantummechanika és az általános relativitás elmélet. Képzelj el egy világot, ahol két nagy király uralkodik, de mindketten mást akarnak. Az egyik a legkisebb részecskék, atomok, elektronok birodalmát vezeti. Ezt nevezzük kvantummechanikának. A másik a csillagok, galaxisok, fekete lyukak és az egész világegyetem uralkodója. Ő az általános relativitás elmélet. Mindketten megmagyarázzák a maguk világát zseniálisan, de amikor összefutnak, valami mindig balul sül el. A kvantummechanika, amit magyarosan úgy ejtünk, hogy kvantummechanika, de a fizikatanárok szeretik még rátenni, hogy kvantumvilág, minden apró részletet a valószínűségre, a véletlenre és a bizonytalanságra alapoz. Nincs benne kőbevésett szabály, minden csak valószínű. Ezzel szemben az általános relativitás elmélet, amit Einstein, vagyis Albert Einstein alkotott meg, azt mondja, az univerzum egy hatalmas, elegáns szőttes, ahol a tér és az idő hajlik, csavarodik, görbül, de mindenben szigorú logika uralkodik. Ha a relativitás elmélet világa egy gyönyörűen felépített szimfónia, a kvantummechanika egy modern jazz improvizáció, ahol minden megtörténhet, vagy mégsem. Miért gond ez? Azért, mert a valóságban a kettőnek együtt kellene működnie. Például, amikor egy fekete lyuk, magyarul fekete lyuk, ne keressünk benne semmi varázslatot, keletkezik, vagy amikor az univerzum az ősrobbanáskor megszületett, ott mindkét elméletnek szerepet kell játszania. De amikor a tudósok megpróbálják egyszerre alkalmazni őket, olyan ellentmondásokba ütköznek, mintha a matematikában összeadnád a végtelent a végtelennel, és -2 kapnál. Abszurd? Igen. Ezért mondják a fizikusok, hogy valami nagyon hiányzik a képből. És itt jön a képbe a Húr-elmélet, de erről majd később. Még egy érdekesség. A tudományban ez a két elmélet annyira meghatározó, hogy szinte minden, amit ma a világról tudunk, ebből a kettőből indul ki. Az egyik a makrokozmoszt, a másik a mikrokozmoszt uralja. És mint két makacs testvér, ha egy szobában vannak, előbb-utóbb összeverekednek. Ebből a küzdelemből született a modern fizika egyik legnagyobb kérdése. Lehet-e olyan elmélet, ami mindkettőt egyszerre megmagyarázza? Azt szoktam mondani, olyan ez, mintha a matematika, a zene és a költészet egyszerre próbálná leírni az univerzumot, de közben mindegyik egy másik nyelven beszél. Hihetetlenül izgalmas és egyben végtelenül frusztráló helyzet ez, nem csak a fizikusoknak, hanem mindannyiunknak, akik választ keresünk a nagy kérdésekre. Mit gondolsz, létezhet olyan elmélet, amely egyesíti a kvantumvilágot és a kozmikus törvényeket? Vagy mindörökre el leszünk választva a két világ között? Írd meg a gondolataidat, vitatkozz bátran, hiszen az igazságot nem lehet kikényszeríteni, de megérteni annál inkább. Hogyan született meg a Húr-elmélet, és miért lett mindenki izgatott? Na most kapaszkodj meg, mert elindulunk a tudományos sci-fi legizgalmasabb hullámvasútján. A 60-as, 70-es évek fizikájában a tudósok éppen azon pörögtek, hogyan lehetne egyetlen elmélettel leírni a természet összes alapvető erejét. A kvantummechanika zseniális volt a részecskék világában, a relativitás elmélet lenyűgöző a bolygók és csillagok között, de az egészhez kellett volna egy univerzális, mindenható recept, valami, ami minden szintet átfog. Mondjuk úgy a fizika szent grálja.
Egy véletlen felismerés vezette ide a kutatókat. Elképzelték, hogy az anyag nem pontszerű részecskékből áll, hanem apró rezgő húrokból, olyan pici húrakból, amiket egyetlen mai műszer sem tud megpillantani. Ha ezt most el sem tudod képzelni, nem vagy egyedül. Még a kutatók is szkeptikusak voltak az elején. Gondolj egy hegedűre, de ne a húrokon játszó zenészre, hanem magukra a húrakra, amik rezegnek. Csak itt a rezgés nem hangot ad, hanem részecskét teremt. Más szóval, ha a húr bizonyos módon rezeg, akkor proton lesz belőle, ha máshogy, akkor elektron, vagy éppen kvark, vagy bármilyen más egzotikus részecske. Ez a húrelmélet lényege. Minden részecske egy rezgő húr, csak máshogy vibrál. Ez elsőre annyira elvontnak tűnik, hogy még egy jó sci-fi történetben is csak csóválnánk a fejünket. A tudományos közösség eleinte nem is vette túl komolyan. De aztán jöttek a matematikai számítások, és valami döbbenetes történt. A húrelmélet nem csak hogy működött, de képes volt leírni a gravitációt is, méghozzá kvantumszinten. Itt minden fizikus szeme kikerekedett. Olyan volt ez, mint amikor valaki egy szudoku rejtvényt megold, de közben rájön, hogy egy Rubik kockát is kirakott, csak úgy mellékesen. Miért lett mindenki izgatott? Azért, mert a húrelmélet ígéretet tett valamire, amit korábban senki sem tudott elérni. Egyesíteni az összes ismert fizikai kölcsönhatást, vagyis a gravitációt, az elektromágneses kölcsönhatást, az erős és a gyenge magfizikai erőket egyetlen elegáns elméletté. Ez olyan, mintha megtalálnád azt a kódot, ami minden számítógépes játékot feltör. Az ígéret óriási volt, a lelkesedés pedig fertőző. Még ha a megoldás tele is volt paradoxonokkal, képtelenül kis méretekkel és bonyolult matematikával, a tudományos világ egyszerűen nem tudott ellenállni. Persze a húrelmélet sem varázsütésre jött. Hosszú-hosszú évtizedeken át birkóztak vele a kutatók. Voltak bukkanók, zsákutcák, sőt, néha teljesen elvetették az egész elméletet, aztán mégis mindig visszatért. Mint egy makacs visszatérő álom. Néha rémisztő, néha zseniális, de valahogy mindig ott marad az ember fejében. Egy dolgot viszont mindenképpen érdemes megjegyezni. A húrelmélet nem egyszerű ötlet, hanem egy olyan gondolkodásmód, ami arra bátorít, hogy merjünk nagyot álmodni. Még akkor is, ha az egész világ őrültnek néz érte. És hát őszintén, van-e annál tudományosabb hozzáállás, mint egy totál lehetetlennek tűnő problémába beleszeretnünk? Tényleg létezhetnek rejtett dimenziók? Álljunk meg egy pillanatra, és gondoljunk bele. A világ, amit ismerünk, nagyjából 3 térbeli irányból áll. Előre, hátra, jobbra-balra, felle. Ezek azok a dimenziók, amelyekben mozoghatunk, futkosunk, vagy éppen elesünk, ha nem nézünk a lábunk elé. Ehhez jön a 4., az idő, magyarul. Idő, amelyben minden változik, öregszünk, vagy éppen sietünk a busz után. De mi lenne, ha a világ nem csak ennyiből állna? A húrelmélet egyik legütősebb és legmerészebb állítása, hogy az univerzum ennél sokkal gazdagabb. Szerintük a világunkban nem 4, hanem 9 vagy akár 11 dimenzió is létezhet. Mielőtt a homlokodra csapsz, hogy ez már tényleg science fiction, gyorsan tegyük hozzá. Ezek a plusz dimenziók nem olyanok, mint egy titkos ajtó a falban, ahol hirtelen egy másik szobában találod magad. Ezek a dimenziók annyira aprók és rejtettek, hogy egyáltalán nem látjuk őket, még a legjobb mikroszkóppal sem. Képzeld el úgy, mintha egy papírlapon egy vékony fonalat néznél felülről. Elsőre csak egy pontnak látszik, de ha közelebb hajolsz, észreveszed, hogy a fonalnak van vastagsága is. Lehet rajta körbe-körbe mászkálni, nem csak előre-hátra. Ugyanígy gondolkodnak a tudósok a rejtett dimenziókról. Az univerzumunk minden apró részecskéjében megbújik néhány extra irány, csak olyan picik, hogy sosem vesszük észre őket.
De miért van szükség ezekre a plusz dimenziókra? A válasz egyszerűbb, mint hinnéd. A húrelmélet matematikája máshogy nem működik. Olyan ez, mintha egy zenekart vezényelnél, de csak akkor szólalna meg a teljes szimfónia, ha elég hangszer van a színpadon. A húrok rezgései csak akkor adják ki az univerzum zenéjét, ha a háttérben ezek a láthatatlan dimenziók is jelen vannak. Ha egyet kihagysz, az egész dallam hamis lesz. Sokan persze kétkednek. Miért nem látjuk ezeket a dimenziókat? Miért nem esünk be véletlenül egy 5. irányba, amikor kilépünk az ajtón? A válasz azért, mert ezek a dimenziók a lehető legapróbb mérettartományban rejtőznek. Sokkal-sokkal kisebbek, mint egy atommag. Sőt, a húrok méretét is alig érik el. Olyan pici világ ez, amit elképzelni is nehéz. Ha mindez sci-fi hangulatú, az nem véletlen. De a tudományban épp az a szép, hogy néha a legvadabb fantázia válik a legkomolyabb elméletté. Úgyhogy ha legközelebb arra gondolsz, hogy a világ egyszerű, 3 irány, meg egy kis idő, jusson eszedbe. Lehet, hogy minden lépésed mögött titkos dimenziók táncolnak, csak éppen olyan kicsik, hogy örökre rejtve maradnak előttünk. És talán egyszer valaki megtalálja a módját, hogy bepillantsunk ebbe a láthatatlan világba. Mitől olyan különlegesek ezek a titokzatos húrok? Jöjjön a húrelmélet igazi sztárja, maga a húr. De miért pont húr, és mitől lesz ez az egész annyira különleges, hogy a féltudományos világ ettől nem tud aludni éjjelente? Nézzük meg közelebbről, mi az, ami miatt ezek a pici keresztgő húrok tényleg forradalmiak lehetnek. Először is hagyjuk el azt a klasszikus elképzelést, hogy az anyag pontszerű részecskékből áll, mint apró, szilárd golyócskák. A húrelmélet szerint minden, amit anyagnak vagy energiának hívunk, valójában parányi, egydimenziós húrokból épül fel, amelyek olyan kicsik, hogy még a legmodernebb részecskegyorsító sem tudja közvetlenül megfigyelni őket. Ezek a húrok úgy viselkednek, mint egy elképzelt zenei hangszer húrjai. Mindig rezegnek, hol lassabban, hol gyorsabban, különféle mintázatban. A lényeg itt az, hogy a különböző rezgési módok más-más részecskét hoznak létre. Ugyanaz a húr, ha az egyik mintázatban rezeg, akkor például elektronnak látszik. Ha egy másik mintázatban, akkor mondjuk fotonnak, azaz fényrészecskének, vagy éppen egy neutrinónak. A természet alapvető sokszínűsége valójában abból adódik, hogy ezek az apró húrok mennyiféle módon tudnak rezegni. Mintha ugyanazt a gitárhúrt pengetnéd, de egyszer blues, másszor metal, harmadszor meg népdal szólalna meg belőle, minden attól függ, milyen hangolásban játszol, és hogy mennyire különlegesek. A húrelmélet magyarázata szerint az összes ismert erő, a gravitáció, az elektromosság, a gyenge és erős kölcsönhatás, mind ugyanannak az alapelvnek a különböző megjelenései. Minden fizikai folyamat, minden részecske, minden, amit valaha is tapasztaltunk, valójában egy parányi húr rezgése. Hát nem elég menő? Ahelyett, hogy külön magyarázatot keresnénk az anyagra és az erőkre. A húrelmélet mindezt egyetlen alapötletre vezeti vissza. De persze ez a magyarázat egyszerre elegáns és félelmetes is. Mert ha minden tényleg ilyen húrokból áll, az azt jelenti, hogy az univerzum szövete egy olyan zenei kotta, amit 10 milliárdok óta játszanak, csak épp mi most kezdjük el hallani a melódiát. A tudományban néha tényleg úgy érezzük magunkat, mint aki egy ismeretlen hangszeren próbálja eljátszani a mindenség szimfóniáját. Néha hamisan, néha csodás harmóniában. Szóval mitől olyan különlegesek ezek a húrok? Attól, hogy lehet minden, de tényleg minden, amit valaha is ismertünk, ezeknek a picike, rezgő, elérhetetlenül apró hangszereknek a tánca. Ha ez nem lenyűgöző, akkor semmi. Hogyan akarja a húrelmélet egyesíteni a teljes fizikát? Na, most jön a tudomány igazi nagy dobása. Gondolkodtál már azon, miért nem tudunk minden fizikai törvényt egyetlen nagy könyvbe beleírni? Miért kell külön szabályok a nagyon kicsi dolgokra, mint az atomok, és külön a nagyon nagyokra, mint a galaxisok?
A húrelmélet éppen ezt a problémát próbálja megoldani, méghozzá elég bátor módszerrel. A húrelmélet legnagyobb ígérete, hogy végre egyesíti az összes ismert erőt, vagyis a gravitációt, az elektromágnesességet, az erős és gyenge magfizikai kölcsönhatásokat. Ez a 4 őserő mozgat mindent a világegyetemben. Ma mindegyikre külön-külön elméletünk van. Másféle matekkal, másféle szabályokkal. Olyan ez, mint egy sportklub, ahol mindenkinek saját szabályai vannak. Ki focizik, ki pingpongozik, ki sakkozik, de közös versenyt senki nem tud tartani. A húrelmélet szerint azonban minden erő és részecske ugyanannak az alapvető fizikai húrnótának a különböző variációja. Ha ezt elfogadjuk, akkor nincs többé külön csapat a természetben. Mindenki ugyanazt a partit játsza, csak más hangszeren. Így elképzelhetővé válik egyetlen nagy világtörvény, amely mindenre magyarázatot ad. Mit jelent ez a gyakorlatban? Képzeljünk el egy szuperszámítógépet, ami képes lenne egyetlen egyenlettel leírni az egész világegyetemet, a Föld összes atomjától kezdve a galaxisok mozgásán át, egészen odáig, hogy miért vagyunk képesek gondolkodni. Ez egy kicsit olyan, mint amikor valaki a Rubik kockát egyetlen mozdulattal kirakja, csak 1000-szer nehezebb. Az ilyen mindent egyesítő elméletet hívják angolul Theory of Everythingnek, vagyis a mindent leíró elméletnek, magyarosan mondva az univerzum nagy kézikönyve. A húrelmélet azt állítja, hogy ez a könyv már létezik, csak még nem találtuk meg a teljes szövegét. És hogy miért nem sikerült még eddig? Azért, mert a húrelmélet elképesztően összetett matematikát és teljesen új gondolkodásmódot igényel. Néha még maguk a matematikusok és fizikusok is úgy érzik, mintha egy ismeretlen nyelvet próbálnának dekódolni. Tele furcsa szavakkal, megmagyarázhatatlan szimbólumokkal és látszólag ellentmondásos logikával. Aki tehát azt mondja, hogy ez egyszerű, az biztosan nem foglalkozott még a húrelmélettel komolyan. De a tét hatalmas, ha egyszer tényleg megtaláljuk azt az egyenletet, amely mindent leír, akkor talán tényleg közelebb kerülünk az univerzum igazi arcához. Olyan titkok nyílhatnak meg, amikről ma még csak álmodni merünk. És ki tudja, talán egyszer mindannyian úgy tekinthetünk a világra, mint egy gyönyörű, sokszólamú zeneműre, amelyben minden hang a végső harmóniába olvad. Miért olyan nehéz bizonyítani, vagy cáfolni ezt az elméletet? Most jön a húrelmélet igazi drámája. Lehet, hogy zseniális, de pont annyira trükkös is. Elképzelheted, milyen izgalmas lenne, ha egy reggel arra ébrednél, hogy megtaláltad az univerzum nagy képletét. Aztán senki a Földön nem tudná ellenőrizni, mert egyszerűen túl kicsiben, túl bonyolultan működik minden. A legnagyobb gond a húrelmélettel az, hogy a jóslatai szinte teljesen kívülesnek a jelenlegi technológiánkon. A húrok ugyanis olyan parányiak, hogy még a legbrutálisabb részecskegyorsítók sem tudják megpiszkálni őket. Olyan, mintha egy csapattudós egy csillagot akarna megvizsgálni egy fogpiszkálóval. Az egész elmélet a 10⁻35. méter tartományban dolgozik. Magyarul olyan elképesztően kicsi világban, amit semmilyen mai mikroszkóp, műszer vagy akár atomreaktor nem ér el. És persze a matematikája sem könnyíti meg a helyzetet. A húrelmélet számításai olyan bonyolultak, hogy néha még a legmenőbb szuperszámítógépek is beadnák a derekukat. Sok megoldatlan kérdés van. Például, hogy pontosan hányféle módon csavarodhatnak ezek a rejtett dimenziók, és hogy tényleg a mi világunkat írják el a modellek. Ráadásul ahány matematikai megoldás, annyiféle világegyetem lehetséges. Ez az úgynevezett landscape probléma. Vagyis annyi alternatíva van, hogy szinte lehetetlen megmondani, melyik, ha egyáltalán bármelyik, a miénk. Ez kicsit olyan, mintha lenne 10 a 600. hatványán számú kulcsod, és nem tudnád, melyik nyitja az árat. Ne csodálkozz, ha ez elég frusztráló, még a legkitartóbb elméleti fizikusnak is.
A tudományos közösség ezért nagyon megosztott. Vannak, akik szerint a Húr elmélet csak egy gyönyörű, de üres matematikai játék, amíg nincs rá bizonyíték. Mások azt mondják, hogy ilyen nagy léptékű elméletnél évtizedek, sőt évszázadok is kellhetnek, mire eljutunk a mérhető bizonyítékokig. A történelemben nem ez lenne az első eset, hogy egy elmélet megelőzi a korát. Gondoljunk csak arra, hány száz év telt el Kopernikusz és Einstein között. De addig is a Húr elmélet igazi ereje abban rejlik, hogy folyamatosan gondolkodásra késztet. Kérdez, provokál és új utakat mutat. Egy kicsit olyan, mint egy rejtélyes zenei motívum, ami nem hagy nyugodni, amíg ki nem bogozod a dallamot. Lehet, hogy ma még nem tudjuk bizonyítani vagy cáfolni, de épp ettől lesz izgalmas. Lehet-e egyáltalán valaha kísérlettel igazolni a Húr elméletet? Ez az a kérdés, amire a legtöbb fizikus vagy reménykedve, vagy néha kicsit cinikusan mosolyog. Őszintén szólva, jelenleg úgy tűnik, hogy a Húr elmélet igazolása inkább a jövő zenéje, mint a jelen realitása. De nézzük meg miért. A Húr elmélet lényege ugyebár az, hogy a világ legkisebb alkotóelemei parányi húrok. Ezek viszont olyan elképesztően aprók, hogy egyetlen mai laboratórium sem képes közvetlenül észlelni vagy megvizsgálni őket. Ahhoz, hogy egy ilyen húr rezgését tényleg érzékelni tudjuk, olyan nagy energiákra lenne szükség, amit még a leghatalmasabb gyorsítók sem tudnak előállítani. Legalábbis jelenleg nem. A tudósok persze nem adják fel ilyen könnyen. Két fő irányban keresnek reményt. Az egyik, hogy a Húr elmélet apró lenyomatai valahogy mégis nyomot hagynak a világegyetemben. Ilyen lehet például a kozmikus háttérsugárzásban észlelhető pici szabálytalanság, vagy a gravitációs hullámok rejtett mintázata, esetleg valami szokatlan részecske a gyorsítókban, ami mással nem magyarázható. Ezek a közvetett bizonyítékok olyanok, mint egy régész számára egy eldugott cseréptöredék. Nem maga a Húr, de talán valami nyom rá. A másik lehetőség a technológia fejlődése. Lehet, hogy pár évtized vagy évszázad múlva lesznek már olyan műszereink, amelyek tényleg elérik ezt a miniatűrvilágot. Hiszen ki gondolta volna 1900-ban, hogy 100 évvel később lesznek műholdak, vagy képesek leszünk egyetlen atomot is lefotózni. A Húr elmélet még abban is reménykedik, hogy talán egy napon valamelyik előre nem látott kísérlet, egy váratlan felfedezés véletlenül elénk dobja a megoldást. A tudomány tele van ilyen véletlenekkel. Gondolj csak Fleming penicillinjeire, vagy az elektromosság felfedezésére. Lehet, hogy a húrok nyomára is valami teljesen más kutatás vezet majd. Van, aki szerint addig is a Húr elmélet főleg szellemi torna. Mások úgy vélik, hogy egy ekkora elméletet nem lehet csak úgy félretenni. Ha egyszer sikerül valamivel igazolni, az szó szerint új korszakot nyithat az emberiség tudásában. Egy biztos, a Húr elmélet kérdései a tudományos kíváncsiság legmélyebb rétegeit piszkálják fel, és ez önmagában már érték. A válasz tehát az, hogy jelenleg nincs közvetlen kézzelfogható bizonyíték. De ez nem azt jelenti, hogy a történet itt véget ér. Lehet, hogy a következő generáció fog rájönni. Mit is rejtenek ezek az elképzelhetetlenül kicsi, de annál izgalmasabb húrok? Mi a tétje annak, ha megtaláljuk a végső elméletet? Most érkeztünk el ahhoz a kérdéshez, ami nem csak a fizikusokat izgatja, hanem mindenkit, aki valaha eltűnődött azon, miért van egyáltalán valami, és nem inkább semmi. Mire megyünk vele, ha egyszer tényleg rálelünk az univerzum legmélyebb szabályaira? Miért van ekkora tétje egy mindenség elméletnek? Az első, talán legmeghökkentőbb válasz, ha sikerülne végre megtalálni az univerzum végső leírását. Nem csak a tudomány, hanem az emberi gondolkodás egész iránya megváltozna.
Képzeld el, milyen lenne, ha egyszer egyetlen könyvben, egyetlen képletben ott lenne minden. A csillagok születése, a galaxisok tánca, az élet kialakulása, a tudat felbukkanása, és mindezek okokozati láncolata. Ez nem csak szellemi győzelem lenne, hanem a legnagyobb intellektuális ugrás az emberiség történetében. De nem csak filozófiai tétje van. Egy ilyen elmélet gyakorlati következményei is beláthatatlanok. Az emberiség mindig is arról álmodott, hogy teljesen uralja az anyagot, az energiát, sőt, talán egyszer az időt és a teret is. Ha megértenénk a valóság legmélyebb összefüggéseit, elképzelhető, hogy új energiaforrásokat, elképesztő technológiákat fedeznénk fel, talán akár a télidő hajlítását, vagy az univerzum eddig elképzelhetetlen szintű manipulálását. Vagy mondjuk ki bátran, olyan technológiákat, amikről ma csak science fiction regényekben olvashatunk. Persze a tudás hatalom, de felelősség is. Egy végső elmélet nem csupán szuperhős képességeket adna, hanem egészen új etikai és filozófiai dilemmákat is felvetne. Mit kezdene az emberiség egy mindent leíró képlettel? Vajon bölcsebbek, empatikusabbak lennénk, vagy éppen még önzőbbek? Ez a kérdés talán nehezebb, mint maga a fizika. A végső elmélet keresése tehát nem csak tudományos kaland, hanem mélyen emberi vállalkozás. Azt mutatja, hogy a kíváncsiság, az értelem keresése, a hogyan és miért kérdések feltevése örökre emberi marad. És talán pont ez, az örök kérdező hajlam az, ami igazán előre visz minket. Képzeld el, hogy egyszer tényleg ott lesz előttünk a világ képlete. Vajon ez lenne a vég, vagy éppen egy újabb, még izgalmasabb utazás kezdete? Egy biztos, az út maga legalább annyira fontos, mint a cél. És amíg vannak, akik kérdeznek, kutatnak és nem érik be a felszínnel, addig mindig lesz remény, hogy egy lépéssel közelebb jutunk az univerzum igazi titkaihoz. Köszönöm, hogy végighallgattad ezt a nem mindennapi utazást a húrok, a dimenziók és az univerzum végső kérdései között. Nagyon kíváncsi vagyok, te hogyan látod mindezt. El tudod képzelni, hogy tényleg egyetlen képletben benne lehet a világegyetem teljes története? Írd meg bátran a gondolataidat, véleményedet, vagy azt, ami számodra a legizgalmasabb volt, mert ezekből a beszélgetésekből lesz igazi közösség a nettanár körül. Ha szeretnél aktívabban részt venni a csatorna életében, csatlakozhatsz tagként is. Így exkluzív tartalmakhoz és szavazásokhoz férhetsz hozzá, sőt, akár a következő témákat is te javasolhatod. Ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornára. Nyomd meg a harangikont, hogy ne maradj le a legújabb tudományos kalandokról. És persze nézz körül a többi podcast és videó között is. Mindig van valami új felfedezni való. Találkozzunk a következő videóban. Addig is. Maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar. Stay curious and discover the wonders of the world.